Szeretettel köszöntelek a Céltudatosság ösvénye című meditációban. Kérlek, helyezkedj el kényelmesen, nyújtózz egy jót, és érezd, ahogy az egész tested ellazul. A továbbiakban a figyelmedet fordítsd a légzésed felé. Minél lassabban lélegezz ki. Vegyél egy mély levegőt, fújd ki, és legyen ez a kifújás nagyon lassú. Ismételd ezt meg többször, és érezd azt, hogy ahogy kiengeded a levegőt, egyre jobban ellazulsz, megpihensz. Most képzeld el, hogy egy ösvényen sétálsz. Ez az ösvény egy erdőbe vezet. A fák körülötted magasak, a levegő hűvös és tiszta. A lépteid puhán suhannak az avaron, és minden lépéssel mélyebbre lépsz önmagad belső világába. Az erdő közepén egy tisztás nyílik, a közepén egy kőből faragott tábla. A felirat: minden válasz benned van. Állj meg előtte, hagyd, hogy ez a mondat megszólítson. Mit jelent ez most számodra? Most észreveszed, hogy a tisztás közepén áll egy hatalmas fa. Magas, sudár, törzsével az eget érinti, gyökerei mélyen a földbe kapaszkodnak. Ez a fa a saját belső növekedésed és életenergiád szimbóluma. Lassan odalépsz hozzá, a tenyered a kérgére simítod, érzed, hogy él, lüktet. Ez a fa benned él, és most új hajtásokat, új irányokat keres. Leülsz a fa tövébe, hátadat a törzsének döntöd. A fa támaszt nyújt, erőt ad, benned is ott van ez az erő. Most kérdezd meg magadtól csendben, miben szeretnék növekedni most? Milyen cél hív, amelyet hűségesen, lépésről lépésre szeretnék építeni? Figyelj a válaszokra, lehet, hogy egy érzés jön, egy szó vagy egy kép. Ez a válasz a benned élő iránytű halk szava. Most a fa védelmében egy emlék bukkan fel, talán egy arc, egy hely, egy érzés, amit régen átéltél. Ne próbáld megérteni, csak hagyd, hogy megmutatkozzon. Ez a múltból jött látogatás segít megérteni, honnan jössz,
és mit hozol magaddal. Ismételd halkan magadban: hálás vagyok a múlt tanításaiért, tovább viszem, amit belőle kaptam. A fa alatt ülve észreveszed, hogy 3 ösvény nyílik előtted. Mindegyik egy lehetséges irány az életedbe. Figyeld meg őket. Melyik hív? Lehet, hogy nem a legegyszerűbb, de valami igazat éreztet veled. Ne dönts most, csak figyelj. Tudd, bármelyik utat választod, ha őszintén, tisztességgel és önazonosan jársz rajta, támogatott leszel. Most lassan készülj a visszatérésre. Mozgasd meg a kezeidet, a lábaidat. Kezd el újra érezni a tested. Figyeld meg a légzésedet. És amikor készen állsz, mondd magadban, vagy hangosan: csendben haladok előre, belső erőm vezérel, és hű maradok önmagamhoz. Ez az érzés, a belső fa nyugalma és ereje veled marad, miután kinyitottad a szemed, akkor is.